Egy év hiány 30 éve, hogy a diáknap, azaz november 17-e környékén véradásra buzdítja a fiatalokat, a Szlovák Vöröskereszt. A hematológiai központokban ilyenkor az esetek többségében első véradók vetik alá magukat az enyhe beavatkozásnak. A központi kampány szlogenje így szól: hozd meg a véred, és belájkol az élet. Komáromban is középiskolás csoportok szerveződnek ilyenkor. A Sej János gimnáziumból 40 diák gyűrte le a félelmét. Az igazgató sem volt rest, nem csak elkísérte a gyerekeket, hanem neki is gyűrközött a véradásnak maga is. Nekem 98-ban születtek a gyermekeim, akkor a feleségem szülés közben vért kapott, akkor finoman jelezték a kórházba, hogy Anduskor illene vért adni. Nem azt mondom rendszeresen, de azóta majdnem minden évben jövök. A diákok közül a legtöbben rendszeres véradókká válnak. Ez egy óriási lehetőség, hogy fiatalokat szólítsunk meg. Minden évben szükségünk van új véradókra, mert a régi véradóink közül páran betegség miatt abba kell, hogy hagyják a véradást, így aztán nagyon fontos, hogy a fiataloknak felhívjuk a figyelmét arra, hogy szükségünk van rájuk, és amennyiben egészségesek és megtehetik, segítsenek és jöjjenek vért adni. Ennek megvan a maga varázsa, hogy közösen jönnek, barátok jönnek, osztálytársak jönnek, sokkal könnyebb a stressz helyzetet kezelni. A legtöbben először voltak itt, mindnyájuk súlya többet nyom 50 kg-nál, egészségesek és elmúltak 18 évesek. Komáromban volt olyan, aki épp akkor is aznap, amikor vért adott. Ma töltöttem a 18. életévemet, és már több éve készülök arra, hogy vért szeretnék adni. És mindig azt mondogattam a barátaimnak, hogy amint 18 leszek, jövök vért adni, de nem gondoltam, hogy ennyire komolyan szó szerint be fog teljesülni. Sosem volt bennem félelem, tehát nem volt bennem az, hogy emiatt nem jönnék el, mert félek a tűtől vagy a vértől, irtózom. A diákok jelesre vizsgáztak a véradó állomáson. Azt mondják, a tea és a piskóta itt a legfinomabb, és mindenki barátságos. Nagyon kedves mindenki, nagyon rendesek, segítőkészek, gondoskodóak, szóval egy nagyon pozitív élmény. A diákok többsége azt mondja, semmiképpen nem helyes az, ha valaki nem segít annak ellenére, hogy megtehetné. Tudatosítják, hogy bármikor bárki szorulhat vérkészítményre. Ha adhatok vért, és másik az, hogy van is rá szükség, akkor miért ne? Ha tudok ezzel másoknak segíteni, és lényegében nekem, hogy mondjam, tehát lényegében semmibe se kerül. Azt a Sej János gimnázium diákja is belátták, hogy tartani nincs mitől. A hangulat itt mindig nagyon-nagyon jó, pláne, ha csapatban érkezik az ember. Először egy kicsit gondolkodtam rajta, mert többnyire azért már féltem, ugye. És aztán akik már voltak, ők mesélték, hogy egyébként nincs mitől félni, és hogy ez egy nagyon hasznos dolog. És hogy mindenképpen menjek, hogyha van már rá egy lehetőségem. Most így utána vagyok, én csak azt tudom mondani, hogy abszolút nincs mitől félni, és hogy bárki eljöhet, és mindenkinek ajánlom, és tanácsolom, hogy jöjjön. A komáromi Agel Kórház véradó részlegén nagy volt a nyüzsgés, hiszen minden középiskolában szerveződött kisebb vagy nagyobb diákcsoport. A legtöbb első véradó rosszul lét nélkül tért haza innen, azzal a meggyőződéssel, hogy nem utoljára járt itt.